A segge elindult, nem tudtam megfogni, és akkor bevicsaklott, megindult, és akkor utána kiértem a fűre, ott meg már csak álltam a féken, csúszott a fűn. Aha. Gyors, lakatos munka. Beleér a Mehet kerékbe, tovább. amúgy? Hogy? Beleér a kerékbe? Most már nem. Most már nem. Van nála kalapás tuti. Egy gyors karosszériós munkás, mehetünk tovább. Nem fog kijönni pont. Szuper. Sanyi autót szerem. Végre egyszer úgy csinálhatom, ahogy akarom! Bakulátlan. Elhúsz! Hát most gyorsan, ennél jobban nem tudom kijutni. Teljesen jó.